Az Istennek se tudtalak rávenni arra, hogy beöltöz, és egy kicsit itt mozogjál, nekünk miért nem? Én úgy gondolom, hogy van egy kép saját magamról, nálam is, és a emberekben is, akik annó láttak engem védeni, és ez illúzióromboló lenne. Tehát biztos, hogy tudnék az egy-két olyan dolgot mutatni még ma is, ami jellemző volt rám, de hát nyilván ennyi idő után azért már megkopnak az embernek azok a lehetőségei és reflexei, amik annó azért jellemezték, és ezt nem szerettem volna. Körülbelül 5 év, amikor hazajöttem, a Ferencvárosnál a Kántor Anikónak segítettem én a fölépülését. Az első, sajnos most is keresztalagszakadása van, de akkor is ebből épült föl, és hát arról volt szó, hogy na próbáljuk ki, mennyire jó vagy, már gyere, induljál félpályáról, ülj az itt, én beállok védeni. Na és hát aztán nagyon jól lőtt, és akkor egy ilyen félsz jött rám, illetve hát olyan félelem, ami addig számomra ismeretlen volt. Nem talált el abszolút, csak maga a labdának a sebesség, az ő lendülete, és ahogy Zicser dobott, ez egy olyan élményt adott, hogy utána azt mondtam, hogy ennyi és kész. Why did you do it? Why did you do that thing with me? Említetted a hipót, illetve a szenzációs vasast. Van benned sorrend? Hát ez nagyon nehéz. Ez nagyon nehéz. Igazából én úgy gondolom, hogy abban az időben az a vasas valóban a világ legjobb csapata volt, de csak egyszer. Amikor én kimentem a Hipobankba, akkor viszont ez a Hipobank, ez gyakorlatilag 8 évig, de 5 évig biztos világ legjobb edzői oda jöttek bennünket edzeni. Tehát én ezt egy élményként fogtam föl, hogy skandináv edzővel edzem, német edzővel, kelet-német edzővel edzem, ukrán edzővel edzem, holland edzővel edzem, dán edzővel edzem, norvég edzővel, magyar edzővel. Tehát ez gyakorlatilag minden nap egy ilyen világválogatott edzés volt, és óriási élmények. Tehát az akkori Hipó, az azt mondom, hogy legalább 5 évig, tehát egy folyamatosan volt világverő csapat. Tehát ilyen szempontból nem lehet összehasonlítani. Nekem mind a kettő azt mondom, hogy egyenlőséggel lehet húzni, mert nagyszerű élményeim voltak. Magyarországon én mielőtt kimentem, akkor egy nagyon jó szurkolók által szeretett, a média által favorizált sportoló voltam. Akkor kimentem, akkor én ennek megértem az árnyoldalát, először azzal, hogy kimentem, az, hogy aztán osztrák állampolgárságot fölvettem, akkor én itt egy fekete bárány lettem, ami nagy cél volt, szenzációsra sikerült, hiszen magyarként a 84-es bolykott miatt nem tudtam olimpián részt venni, az osztrák válogatottban részt vettem, mint játékos, 92-ben Barcelona az olimpián, és a 2000-es olimpián Sydneyben pedig, mint magyar vettem részt az olimpián. Úgyhogy nekem ez volt a nagy vágyam, olimpiai részvétel, az játékosként másképp sikerült, igazából én se így akartam, de a sors így hozta, ezt én elfogadtam, és hát azért nyilván a sors kegyeltje is lehetek, meg szerencsés is, talán sokan ezt mondják, hogy nekem ez egy óriási élmény volt ott Sydneyben, ott azért hallgatni a himnuszt. A válogatottnál volt az első alkalom, hogy a padra is, tehát a mérkőzésnek a feszültségét, azt nem a nézőtéren élte meg az ember, hanem valóban ott volt a padon is, ez egy egészen más helyzet. Egészen más helyzet, ezt valóban át kell élni, és nyilvánvalóan, hogy ez egy nagyon szép dolog, de én úgy gondolom, hogy ebben a 3,5 év alatt én annyi mindent megéltem ezzel a csapattal együtt, hogy azt kell, hogy mondjam, hogy valami más felé kell néznem.